Sziasztok gyerekek! Én Dávid vagyok, most már az aranyalma nevet nem használom. Hiába az a nevem a csatornám, akkor sem. Na, szóval, ugye tegnap este ígértem, hogy csinálok egy új sorozatot, Dávid konyhája, és ez annyit fog csak takarni, hogy hogy ugye ilyen kajákat készítek elő, úgyhogy, ja. Na, szóval, de egyébként így közben ide került ide a sütőre a üres vajasdoboz, bögre, kalács, meg az ilyenek, de ez senkit ne zavarjon. Ja, elmondta. Nem törlöm. Na, szóval ugye ide került a vajasdoboz, bögre, de ez senkit ne zavarjon. És akkor vágjunk bele. Na, szóval. Nem tudom, sikerült-e egy menő szemszöget kreálnom lefele, és gyorsan elő is szedem, hogy mit kell, mert elsőnek a Dávid féle szendvicset fogom megcsinálni, és ahhoz kelleni fog nekünk vaj, aztán pápai sonka, én is egyébként ezt a Spárba vettük, ahogy a vajat is. Szóval pápai sonka, mondom, Dávid fél meleg szendvics, mert azt fogom. Sajt, nem tudom ti hogy vagytok vele, de én úgy vagyok vele, hogy nekem a sajt a meleg szendvicsnek az egyik alapja, úgyhogy ki van zárva, hogy ne rakjam rá. És ennyi. Elsőnek, ja igen, és a legfontosabb hozzávalója a kenyér. És abban ti döntöttek, hogy ugye hány szeletet akartok, én csak 2 szeletet. Bakker, most lehet, hogy a kenyér most jól eltakar mindent. Na. És hogyha valaki nem tudná, hogy én ezt hogy fogom csinálni, és ugye, hát, hogyha valakit érdekel, hogy ez hogy, és na, szóval, hogyha valakit ez érdekel, hogy én ezt hogy csinálom, akkor maradjatok velem. Szükségünk lesz először is, ugyebár, hát 2 szelet kenyérre, majd ezt a 2 szelet kenyeret félbe vágjuk, majd, na, basszus, ezt mondom ezt a videóban meg. Na, szóval, ugye az is nagyon fontos, hogy az asztal, ugye a konyhaasztalunk területe, vagy felülete nagyon-nagyon tiszta legyen, mert különben nem fog jó lenni. Hát jó lesz, de akkor koszos lesz a kenyér. Na, szóval ezt a 2 szelet kenyeret itt eltávolítjuk. Szükségünk lesz továbbá egy kenőkésre. De ennél tompábbat is használtak, csak én most lusta voltam előkeresni. Rohadt élet. Na. Ó, friss vaj, ahogy látom. Majd a vajat, basszus. Szóval majd a vajat rákenjük, ugyebár a kenyérre, hát szerint nem tudom, aki rak a szendvicsbe vajat, én szoktam legalábbis, mert hát nem tudom ti hogy vagytok vele, de én nekem a vaj, én a vajnak nem tudom a szendvicset elképzelni, maximum a lekváros kenyeret. De akkor csak az eperes, akkor is csak az eper lekvárosak, meg a pirítót. Így, megkentük. Az tiszta vaj lett az olyan. És következő lépés a pápai sonka. Legalábbis pápai sonkát tettünk. Ajánlatos azt venni, mert hát most minek. Na, szóval. Ja. Így, basszus.
Ja, szóval ajánlatos pápai sonkát venni, mert különben nekem mindegy, hogy milyen sonkát használtok, és így néz ki. Igen, itt van az ő. Ezeket is kipakoljuk a tányérról, ugyanis kelleni fog nekünk a hely a tányéron, hogy ezt a pápai sonkát felmetszük. Így. Ja, pontosan így. Mondom így. Ja. Így. A saját rajtúszal lesz a videó. Rendben. Ja. Szóval így. Így. Ja, igen, és ezt elfelejtettem mondani, hogy el tudom kotorni. Na. Szükségünk lesz egy kenyérpirítóra, vagy hát nem pirítóra, hanem szendvics sütőre. Én azt a Szolak márkáit fogom használni, mert ugye nekünk van egy másik is, csak az én az nem tudom, hogy hol van. Másrészt meg én azt használni sem tudom, úgyhogy az azért jóval bonyolultabb. Így hagyjuk egy így. És most jöhet a legfőbb hozzávaló, legalábbis számomra a legfőbb hozzávaló. A sajtos. Na, jó. És közben szükségünk lesz egy sajtreszelőre. Jöjj basszus, most hova reszelek. Ja, és igen, a tányér az mindenképp legyen készen, mert hogyha esetleg forró a meleg szendvics, akkor legyen készenlétben ugye a tányér. Én jó sok sajtot szoktam ráreszelni, mert hát most mire. Jó sok sajt. Na. Így. Így is igazából jó formán, ja, készen is van. Most már csak annyi a dolgunk, hogy berakjuk a szendvics sütőbe. És ja. Jöjj. Jó. Na. Jó. És ugye a legutolsó lépés pedig az, hogy visszapakoljunk, és én azért a legutolsó lépést szeretem ugyebár a legjobban, mert addig pont van idő, hogy ugye visszapakolni, amíg megsül a szendvics. Szóval arra fogsz ugye rádöbbenni, hogy megsült a szendvics. És ja. Ja, hogy megsült a szendvics. Kész. És most pedig sajtot bele kell söpörni. Egyébként meg apámnál ugye nyaraltunk, és sajnálatos módon akkor nem tudtam ugye videózni, mert apa nem igazán díjazza, hogyha videózok. Szóval, ja.